csapó, 4. Oké. Egyezünk ki 5-be. Na jól van. Sziasztok! Együtt kell mondanunk. Sziasztok! Itt Pufi és Nyufi, meg a két megpakolt hátizsák. Rólunk röviden annyit, hogy szeretünk kalandozni, utazgatni, fényképezni, és ezek az első próbálkozásaink a videókészítésben. Nem klasszikus utazós videót csinálunk, inkább csak betekintést engedünk az életünkbe, ami számotokra is lehet érdekes, reméljük az. Jelenleg Kréta délnyugati részén egy kis hegyi faluban, Azogireszben vagyunk. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan telnek napjaink ebben a kis faluban, mik az érdekességek, a látványosságok, hogyan tudtok oda eljutni. Tartsatok velünk! Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. Azogiresz egy pici hegyi falu, a helyiek csak Égerkertnek hívják. Kb. 6-7 kilométerre található Palávorától, ami elérhető busszal, a nemzetközi repülőtérre rendelkező Kányából. Eredetileg úgy érkeztünk a szigetre, hogy egy online meghirdetett fotós melóra jelentkeztünk, ami ígéretesnek tűnt, de kiderült, hogy nem az. Egy hónap után eljöttünk, mert nem fizettek ki. Maradni akartunk még a szigeten, hogy egy kicsit bebarangoljuk a környéket, de mielőtt ezt megtesszük, Pufi és Nyufi megtölti a pocakot. Mi készül? Egy kis tésztát készítek, paradicsomos szósszal és virslivel. A kertben van a paradicsom is, azt onnan hoztam, és egy kis kakukkfüvet, pont most szedtem az előbb. Jó illata van nagyon. Most, hogy jól laktunk, el is indulhatunk. Az első dolog, ami érdekes lehet, gyertek csak! A csípősája, kakukkfű, oregánó mindenhol szabadon megterem a faluban, és természetesen a rozmarin is kihagyhatatlan, bárhol mész, mindenhol tudsz szedni belőle. A fűszernövények mellett a füge és az olívafa is mindenhol megtalálható. Ez itt a falu főutcája, és mögöttünk található az Alfa kávézó, ahol a helyiek összegyűlnek időnként egy vacsorára vagy csak egy italra, és ezen kívül én is megfordulok itt, mert hogy itt dolgozok a kávézóban. A lovak is nagy érdeklődést mutatnak, akik szabadon kószálhatnak a faluban. Ilyenkor a helyi kávézóba dolgozok, néhány órát töltök el itt, segítek a tulajdonosoknak. Ebben a kis kávézóban azon kívül megtalálható egy házi készült termékek is, hihetetlenül jól néznek ki. Helyi olivából készült olajok, szappanok, helyben szállított fűszernövények. A világ minden tájáról vannak itt bankjegyek, köztük a méltán 50 forintos, illetve egy 17 nap múlva 50 évig betöltően meg 20 forintos. Az ide látogató turistáknak biztosítanak a kávézóban ingyenes wifi-t, ami nagyon jó, ugyanis úgy érezheti az ember magát, hogy ellátták a világtól itt a hegyekben, de nem. Ha azt gondolnátok, hogy egy unalmas helyen vagyunk, hát tévedtek. Ugyanis ebbe a pici faluba, akárhogy is, vannak körülbelül vagy 20-an, és még így is található itt egy művésznél, akinek a festményeit itt lehet megtekinteni, és ezek meg is vásárolhatók. Gyertek, nézzük meg! A
A kávézóból kapott térkép alapján bejárhatjuk a falut. A főutcán kezdve, az első úton lefordulva, 5 perc séta alatt a kolostorhoz jutunk. A faluban megtalálható 7 templom közül az egyik legnépszerűbb a Szent Atyák kolostora, ahol Szent János imádkozott a 98 követőivel. Még a mai napon is zarándokolnak ide emberek, nagyon népszerű a turisták között. Ma már múzeumként üzemel, el lehet kérni a kulcsot az Alfa kávézóból, és fel lehet jönni megnézni, amit most mi sajnos elfelejtettünk. Legközelebb! faluból a kolostorhoz, az egyik, amit az előbb bemutattunk, ez körülbelül 5 perc séta a kávézóból, a másik pedig, amit most fogunk bemutatni, ezen a kis hegyi ösvényen itt mögöttem végig lehet jönni a patak mellett, egy gyönyörű kis út, és ugyanúgy ide a kolostorhoz érünk. Már is megmutatjuk. A patak tele van apró vízesésekkel, és néhány helyen kiszélesedik, ahol meg is lehet mátózni. Nem tudni, lehet zuhanyozni, hátmasszázs. A kemény fizikai munka után a jól megérdemelt lazulás, itt a kis hegyi patakban. Tudom, valaki sörrel lazít, nem vagyok nagy fiás. Ez nekem most jobban frissít, mint bárminál. Mert hogy a faluban egy önkéntes munka átalakul. Segítünk megtisztítani a vízesést és környékét a helyieknek. A munka nehéznek tűnik, de nagyon élvezzük. Hihetetlenül jó itt lenni. Meg bele is lehet csobbanni a vízbe, amiben mindjárt be is fogom. Csak ezt még el kell innen dobálni. Azon a kis pici faron túlra. Az utolsó érdekesség, amit be szeretnék mutatni, az Szent János lakhelye, ez a barlang. Ugyanis Szent János nem csak egy szerzetes volt, hanem egy remete is.
ebben a barlangban teljes magányban elvonulva, míg a követői egy másik barlangban pár kilométerrel arrébb. Amit még tudni kell erről a barlangról, hogy a faluból ki sem kell menni. És ami még ennél is érdekesebb számomra, megmutatom. Az meg ott a mi barlangunk, a 7-es számmal. Mi ott vagyunk most elszállásolva. Messzire nem kellett menni. Szerencsések vagyunk, hogy a szállásadóinkkal eljöhettünk egy kiállításra, amit ebben a kisvárosban látható. A helyi művészek kiállításai gyönyörűk, nézzétek meg velünk! Ezek a saját képei, amit ő készített. Ezek voltak napjaink az Universe-ben. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozzatok fel csatornánkra, hogy nyomon követhessétek további kalandjainkat. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Sziasztok!